Különleges kiállításnak ad otthont Nagykőrösön a svájci ház. Az évszázad kiváló fotóművészet Tóth István, valamint fia az ugyancsak fotóművész Apáti Tóth Sándor alkotásai láthatóak a falakon. A tárlatot Nógrádi Gábor író nyitotta volna meg, betegsége miatt gondolatait az Arany János Művelődési Központ igazgató helyettese tolmácsolta. A két művész fotóin jól látszik a stílusbeli és a témaválasztás közötti különbség, hangzott el. Az apa az arcot rögzíti, a ráncos kezet, a gyűlölködő szemhunyorítást, a fáradt vállat, a fekete és fehér örök és kiélezett harcát a magyar tájban. A fiú a tükör által homályosan lát egy elhagyotott babát. Foszló lányarcot, ketrecet, egérfogót, homokdűnét a fekete, a fehér egymásba olvadó ezer árnyalatában, és látja az elsüllyedt Atlantiszt is új képversein. Minden ember keresi a saját stílusát, ezért is akar különbözni apjától a fiú, de aztán a kitérőkkel is mégiscsak visszatalálnak a közös útra, tolmácsolta Nógrádi Gábor szavait Juhász Nándor. Azt hiszik, olyan nagy a különbség a két művész, apa és fia alkotásai között. Ami van, az nem lényeges. Az út ugyanaz, csak a lélek belső tükrében látszanak a más fénytörésben a valóság megörökített darabjai. Kétféle történelmi társadalmi időben, térben indulunk el, de most a képeken, az alkotásaikban találkoztak, hogy a keresztet együtt vigyék tovább. A pályája során 327 díjjal jutalmazott Tóth István egy éve hunyt el. A tárlattal is emlékezni szeretnének a világhírű fotóművészre és az emberre. Fia Apáti Tóth Sándor különleges ajándékkal készült a megnyitó közönségének. Hát, körülnézek, nagy rész barátai, régi barátai vannak jelen. A híres, neves dióágyas pálinkájával vendégelte meg őket. Most pedig Apáti Tóth Sándor vendégelte meg a jelenlévőket a híressé vált dióágyas pálinkával. A kiállítás november 2-ig tekinthető meg a Nagykörösi Svájci Házban.